fel. Sokáig tart, míg az iskolába érek, de büszkén mondhatom, soha el nem kések. Hogy miért nem késem, mint Pali meg Pista? Elárulom nektek, mi ennek a titka. Ébresztő óra áll, apám áldja mellett, ha kint a nap felkel, bent az óra csenget. Édesapát kelti, hívja a munkába, de nekem is csönget. Zsóka, iskolába! Hogy rátelt évet, szeptember 1-je, elérkezett végre. Örömet csillant az elsősök szemébe, még alig pittymallik, ők már talpon vannak, nehezen várják, hogy útnak induljanak. Kis táskájuk fénylik, vadonatúj, tiszta, benne ABC-s könyv, tortartó és írka. Üres lett a fészek, kirepült a madár, a sok kicsi elsős már iskolába jár. Nyugodhat az iskola, kapuját kitárja, kis pajtásom, gyere hát, menjünk iskolába. Jó pajtásunk lesz a fő, és a fali tábla, kis pajtásom, gyere hát, menjünk iskolába. Olvassunk és számolunk, vidám nóta járja, kis pajtásom, gyere hát, menjünk iskolába. Elsős leszek, tavaly lettem 6 éves, ez a 7. Iskolás leszek, mire ez is letelik. Mit fogok ott csinálni, előre tudom, aranyos kis mackómat táskámba dugom. Hogyha anyu hiányzik, megsimogatom, gombszemében eltűnik minden bánatom, és ha ott van, el nem hagy a jó szerencsém, megsukja, ha nem tudnám néha a leckén. Az iskolát kijárja velem majd ő is, és remélem emlékszik rá, ha felnő is. Kopogtat a vadgesztenye, vége van a nyárnak, any mondja ideje, hogy suliba járjak. Kinőttem az útig, az nagy legényke lettem, a csengett kis iskolába megyek szeptemberbe. Első is leszek, vár az osztály, számológéptábla, Eszes Péter János idén szív az iskolába. Aranyos tanítónéni, kézen fognak még, esztendőre a súlyban várnak én is téged. Mindenféle fontos dolgok jutnak az eszembe, hogy például az iskolában van-e medence, szünetben szabad-e felmászni a fára, és van-e gesztenye próbálni a lája, ha csak kicsit esik a langyos nyári eső, majd lesz mindenki, mi az udvar a mesernyő. Van az kedves ügyes dadus néni, aki majd segít a cipőmet bekötni? A tanító néni szeret majd engem, ha jól tudom a leckét, megpuszilgat engem. Megfogja a kezem, ha sétálni megyünk, és az anyukám is eljött majd velem. A tanító néni az ölébe ültet, ha nem tudok valamit, nagyon megbüntet, és ott is lesz szülinap, meg gyermeknapi munka, lesz ropi, süti, meg mindenféle torta, mi vár rám az iskolában, úgy szeretném tudni, legjobb volna mégis mindig itt maradni. Rám köszönt a fecske, hová mész, gyerkecske, mondom neki, hallott fecske, nem vagyok már gyerkecske, fejszén vágtam kemény fába, sietek az iskolába, iskolás lesz ott belőlem, sokat tanulhatsz majd te tőlem. Matos Maja, elsős leszek, akár hiszed, akár nem. Nagyon jó az én kedvem, tudod minek örülök, iskolába kerülök. Szép volt a nyár, szép nagyon, sütke éreztem a napon. Játszottam és ugráltam, szaladgáltam, bringáltam. Halacskákkal versenyve, úszkálok a tengerbe. Homokváron összedült, a sárkányom elrepült. Nincs már minek maradnom,
vagyok már iskolás, kezdődjön a tanítás. Volt a Ferencnél az első táska. Nem csak elsős, gazdag lettem, mennyi minden leseltettem. Hát a táskám pompás darab, benne mindenféle akad. Először is a tolltartó, és ami benne található, sorakoznak benne rendre a ceruzák kérdez. Posztaim nyomoztak, nagyomnak, de baj megmódolom. Fehér latívom, melyet teljében fogjátok. Fügek is van jól megrakák, vonalas és néhány kokszák. Mennyi füget győzzem még, mi úgy fogom ezt eleírni? Tóth Árpád Ferenc mától kezdve végre én is iskolába járok. Ceruzával, tollal, már is ügyes kézzel bánok. Elolvasom hamarosan, mi lesz mese este, karácsonyra képeslapot, én írok már Pestre. Én mehetek vásárolni, anyu, hogyha fárad, kiszámolom, mi marad, ha idead egy 100-as. Választom Szilvia, kezdődik az iskola, szól a csengő vár az osztály, szedd a lábod, érj oda, szeptemberben fiúk, lányok, kezdődik az iskola. Matek óra, testnevelés, ének, zene, olvasás, év végére alig fér a fejembe a sok tudás. Szülőszülek, kigyúltak a pásztortüzek, nyit a tudás kapuja, kezdődik az iskola. Thank you.